Üdvillő módon mindenkinek! Érkezett egy Deje inverter tesztre a Bestomod Kft-től, aki nem csak a forgalmazását végzi ennek az inverternek, hanem a szerelését is vállalja. Tehát ha valaki nem tudja magának felszerelni, a Bestomod Kft. Meg tudja oldani a szerelését is ezen inverternek. Alapvetően egy teljesen szigetüzemű inverterről van szó, ami rendelkezik természetesen attól függetlenül hálózatcsatlakozással, generátorcsatlakozással, és akár AC csatolva is köthetünk hozzá egy betápláló invertert. Ebben az esetben viszont szigetüzemben legyen az inverter mindenféleképpen. Csomagban érkezik a használati utasítás, MC4 csatlakozók, egy szétszedőszerszám, némi kis szögvas, ez az inverter felfogatásához, egy hőmérőszenzor, csavarok, és ahogy látom, egy sima patchkábel is érkezik. Ez a patchkábel egyébként alkalmas arra, hogy vagy akkukommunikációt valósítsunk meg vele, természetesen könnyedén pótolható, de van egy plusz funkciója a készüléknek, mégpedig hogy képes párhuzamosan működni, akár több darabot is párhuzamosan köthetünk, vagy 3 darabból akár 3 fázist is készíthetünk minden további nélkül. És itt van maga az inverter. Az elején kapunk egy kijelzőt, néhány gombocskát, természetesen szűz a készülék teljesen. Alul találunk egy darab ventilátort, akkucsatlakozó, kommunikáció, ugyebár fogyasztási oldal, generátor oldal, hálózat oldal, bekapcsoló gomb, és 2 pár MC4 csatlakozó földölőcsavar társaságában. Beépített Wi-Fi-vel rendelkezik. Oldalt némi kis információt látunk, másik oldalt semmit, itt egy pótalkatrész lehet nyilvánvalóan, többféle modell van ebből, ez a 6 kW-os verzió. Méreteit tekintve 30,5 cm, magasságilag 43 cm, mélysége 17 cm. A modell a SAN 6K OG01 LP1-es EU AM2 névre hallgat. Egy teljesen off-grid inverterről beszélünk, ami IP65-ös védelemmel rendelkezik, tehát kültéren is elhelyezhető, -40-től plusz 60 fokig tud üzemelni. Nagyon fontos, hogyha kültérre kerül elhelyezésre, akkor esőtől védett és napfénytől védett helyen legyen. A napelem oldal 500 voltos lehet maximum, de 150 és 425 volt között kell legyen a munkapontja, 18 ampere stringenként, a zárlati áram az 27 ampere is lehet. Akku oldalon sem válogatós, ólomakku, de akár lítium alapú akkuval is képes üzemelni. 48 volt a névleges feszültségünk, de egyébként 40 volt és 60 volt között üzemel, és ugye a maximum merítés töltés akku oldalon az 135 ampere. A hálózat oldali bemenet ugye egyfázisú 230 voltos, 50 vagy 60 Hz, maximum 6000 watt lehet, és 35 amperben van meghatározva a maximum bemenő áram, egyaránt a hálózat és a generátor oldalon is. A kimenet 230 volt, 50 vagy 60 Hz, 26,1 amper, 6000 volt amper, de nagyobb gépekkel is elbír a készülék, úgyis 12000 watt is lehet nagyon rövid időre a terhelés. Fölkerült az inverter a falra, az ideiglenes kamera állványommal együtt. Na de a lényeg az az, hogy itt van a kis szerviz ablakunk. Bal oldalt található az akkucsatlakozás, van néhány darab RJ45-ös csatlakozónk, párhuzamosításhoz, BMS kommunikációhoz, Modbushoz és egy külső mérőhöz is rendelkezésre áll. Itt lent találunk még egy pár darab gyors csatlakozót, oda konkrétan tudnánk kötni külső áramváltót és egyéb dolgokat. Az AC oldalt gyors csatlakozós megoldással csinálták. Itt van gyakorlatilag a kimenetünk, a generátor és a hálózat bemenet. A védők azok a lemezfüleken kaptak helyet, ott sorakoznak szépen a kis csavarok alapvetően. Ugyebár napelem oldal MC4, ez a kis lengő ajzatom lesz nekem most az okos kimenetem úgymond. És ha már egyszer van 3 fázisom, azaz 3 darab mérőke, 3 darab ampermérővel, akkor nem kell ezt az 1 amper mérőt itt a halálba járatni, el lehet osztani a terhelést a 3 mérőke között. Nézzük akkor az első indítást, konkrétan elő fogom tölteni a kondenzátort, amit ez látható szépen, az izzónk az fel is villant. Itt ha felemelkedik a feszültség ilyen 55 volt környékére,
Lehet, hogy csak 53 lesz az egyébként. Hát valamivel adta. A lényeg az, hogy feltöltődött, tehát nem csináltam elkötési hibát. Alul találjuk a kibekapcsoló gombot. Ezt megnyomom, és immáron hamarosan meg fog jelenni a kijelzőn is egy kis felirat, hogy elindult a készülék. Itt további 3 percre van szüksége a készüléknek, hogy teljesen bekapcsoljon, annak ellenére, hogy on állás van most kijelezve. Meg is jelent a 230 volt, tehát innentől kezdve működik a készülékünk. Konfiguráljuk akkor be. A kijelző alatt találunk néhány darab gombot, egy visszalépést, fellenyilakat és egy Entert. Itt az Entert fogjuk a legtöbbet használni, ugyanis érintő kijelzővel ellátott az inverter. Sajnos csak rezisztív, nem kapacitív, de egyébként egész jól el lehet vele boldogulni. Na hát a kezdőképernyőn láthatjuk, hogy van nekünk olyan, hogy hálózat, ami most éppen nincs. Van egy kimenet, egy akku oldal, és egy napelem oldal. Természetesen, ha a csengőikonra kattintunk, ott találjuk meg a hiba kódokat is. És jobb oldalt fent a sarokba egy fogaskerékikon, ahol a főmenübe kerültünk. Itt, ha bemegyünk a Basic Setupba, itt tudjuk beállítani az időt. Ezt meg is tehetjük, alapvetően 16 órát írunk per pillanat. És ugye azt mondjuk neki, hogy Enter. Oké. És innentől kezdve meg is adtuk neki, és akkor a dátumot is be tudjuk állítani természetesen, ugyanis nem 4. hót írunk, hanem 6. hó 2-át egészen pontosan. Ezt is elmentjük szépen. És akkor innentől kezdve már tudja a készülék, hogy hány óra van, és hogy hanyadika van. Display menüben be tudjuk állítani azt, hogy csipogjon-e, és van egy autodim. Alapvetően ezt én kapásból kikapcsolom magát az autodimmet. Ugyanebben a menüben találjuk meg egyébként a Factory Reset, azaz a teljes gyári visszaállítást is. Hát ezt nem akarjuk most megtenni, úgyhogy csak egyet visszább lépek. Mehetünk tovább a Battery Setupba. Ezen belül a BatSet 1-be. Van egy olyan opciónk, hogy Activate Battery, azaz töltse elő a kondenzátorokat, vagy sem. Ugyebár a vasfoszfát akku, vagy lítium-ion akku esetén ez jó, ha be van kapcsolva, ugyanis ha BMS-ünk letilt, akkor majd a készülék valamikor megpróbálja majd feltölteni az akunkat. És ugye annak ellenére, hogy a BMS letiltott, ő megkísérli felébreszteni. A Mode menüpont alatt ki tudjuk választani, hogy milyen akuval rendelkezünk. Ugye opció a No Battery is alapvetően, de ugye lehet lítium is, lehet BAT volt, BAT százalék, jelen esetben én a BAT voltot fogom választani. Most még nem kötöm össze kommunikációra a készüléket, tehát ugye azt a illúziót keltem neki, hogy ez most egy sima savas akku. Ez nekem most azért lesz jó, ugyanis viszonylag kicsi feszültségtartományokon belül tudom majd mozgatni a készüléket, majd később erre még kitérek, hogy miért maradjon így. A kommunikációt meg fogjuk próbálni, de majd csak később. Parameters. Itt tudjuk beállítani az akunknak a paramétereit. Hát most akkor megadjuk neki, hogy alapvetően ő most egy 300 Ah akku. Maximum töltőáram 135 A. És a Max Discharge is mehet nyugodtan 135 A-re. Természetesen ezt lehetne lejjebb is konfigurálni, ha egy kisebb akunk van, hogy meg se próbálja sok amperrel meríteni. De most neki szabad ennyivel. És mehetünk a BatSet 2-be. A BatSet 2-ben látjuk azt, hogy start 49 volt, másik oszlopban szintén 49 volt, és látunk egy áramértéket, magát az ampert, 40 amper, 40 amper. Itt lesz természetesen a Gen Charge, Gen Signal, Gen Force, Grid Charge, Grid Signal. Jelen esetben nincs szükségünk egyikre sem. Úgyhogy kivettem a pipát mindenhonnan, és elmentem. BatSet 3-ban be tudjuk állítani az értékeket, meddig töltse az akut, meddig merítse el az akut, hol kapcsoljon ki. Mehetünk a Grid Setupba. Grid Setupba meg tudjuk adni a módot, Generál Standard. Itt különböző szabványok közül tudunk ugye választani.
és hát hogy igazából nem nagyon van nekünk mit választani, nekünk a generál standard tökéletesen megfelel. Ugyanitt tudjuk megadni, hogy 50 Hz-es legyen a dolog, és ugyanitt tudjuk megadni azt is, hogy egyfázis, vagy nem egyfázisról beszélünk, bár szerintem az osztott fázis nem is tudja a készülék, csak szoftveresen van ott, vagy firmveresen, ahogy tetszik. Inverter output voltage 230 volt és 220 volt között állítható, de csak ez a 3 érték. Itt ugye tudunk feljebb görgetni a menüben, és akkor itt találkozunk azzal, hogy Gamport Use, Work Mode és egy Advanced Function. Hát a Work Mode lesz nekünk még fontos per pillanat az első indítás jegyében. Zero Export to Load, ez maradjon is így, azaz, hogy egyből a fogyasztóhoz menjen a villany. CT-t amúgy se tudnánk kiválasztani, mert nem kaptunk hozzá külső áramváltót. Zero Export Power 20 Watt. Energy Pattern, But First van kiválasztva, de lehetne Load First is, ugye, hogy hova irányítsa a napeletből érkező energiát, menjen csak nyugodtan a batterihez, azaz az akkuhoz. Grid Peak Shaving, itt gyakorlatilag azt tudjuk megmondani, hogy legyen kiegészítés. Ez az akku oldalra vonatkozik innentől kezdve, és természetesen itt még magát az értéket is meg tudjuk adni, hogy mennyivel egészíthet ki akkuból. És még a Solar Power is ott van, hogy Solar Power 6500 Watt. Itt tudunk egyet lejjebb menni, és körbe is értünk végül is. Tehát megcsináltuk a kötelező alapbeállításokat. Akkor kapcsolok fel egy kis napelem oldalt. Mint látható, meg is jöttek a munkapontjaink. És már el is kezdte terhelni a stringet, azaz elkezdtünk akut tölteni. Hát elég keményen elkezdtünk akut tölteni. 75 amper, 100 amper. Hát kihasználja rendesen, nem mondom. Közben itt a munkapont. Ugye késő délután írunk. Most állítottuk be az órát is, tehát azért 16 órakor ez így szép teljesítmény, úgy érzem én. De nagyon kevés hiányzik az akunkból, ami azt jelenti, hogy felnyomja 55,5 voltig, és azonnal le is fog menni. Egyébként magát a ventilátort hallottuk, hogy milyen, amikor jár a ventilátor. Hát esik is be a töltőáram. Szóval gyorsan feltelt. Nézzük az inverter önfogyasztását. Jelen esetben van napelem, és van akku. Hálózat, az csak rendelkezésre áll, de le van kapcsolva a biztosítékom. Tehát akkor most le fogom kapcsolni a kis megszakítómat. Ezáltal ez a kis mérőke elkezd itt nekünk mérni, amint az látható, vagy legalábbis nagyon remélem, hogy látható, balra tér ki, azaz akku töltés van, nem pedig len akkumerülés. De most le fogom kapcsolni mind a két napelem oldalt, hogy csak akkuról menjen a készülék. És ebben az esetben már tisztán látszik, hogy hát egy hajszál kell ahhoz, hogy 1 ampert mutasson az ampermérőnk. Szóval tehát ez azt jelenti, hogy egy ilyen 50 watt az, amit az inverter felvesz az akkuból, mikor csak magában van, üres járatban. Visszakapcsolom a napelem oldalt, és már látható, hogy most megint az akut kezdi el tölteni. Tehát magyarán mondva, ha van napelem, és abból jön energia, akkor a napelemből tartja fent magát a készülék, tehát nem támaszkodik az akkura szinte egyáltalán, sőt, hát semennyire se támaszkodik rá. Természetesen P-pozitívban vagyunk, de még nem kapcsoltam fel a hálózatot. Na nézzük akkor, hogy én felkapcsolom a hálózatot. Némi kis idő eltelte után már láthatjuk is, hogy összecsatlakozott, és egyébként egy ilyen 25 watt az, ami a hálózat oldalról bemegy. Ugye ez hatásos, és ott látható itt középen, hogy 0,4 amper, ami azt jelenti, hogy egy pici meddőnk azért van, de nem sok. Nem mondható soknak egyáltalán a 0,4 amper meddő. És ahogy látom, ez ilyen változó érték, tehát nem egyformán fogyaszt folyamatosan, hanem csak úgy csipeget a hálózatból idézőjelbe. Ugye 228 volton van per pillanat, és mivel hogy átálltunk hálózatra, most már itt is 228 volt van, nem 230 volt. Ebben az esetben szintén nem fogyaszt az akkuból semmit. Azt viszont megnézhetjük, hogy mi történik, ha elveszem a két napelem oldalt. Itt így egy pillanatra az akkura támaszkodott,
és láthatjuk, hogy per pillanat egy ilyen körülbelül fél amper az, ami az akuból jön. Ez egy ilyen 25 wattnak megfelelő érték. Hálózat oldalról úgy szintén 25 watt továbbra is. Összegezve tehát az inverter 50 wattot eszik önmagába az akuból, amennyiben nem áll rendelkezésre sem hálózat, sem napelem. Hogyha van napelemünk és hálózatunk, akkor ilyen körülbelül 25 wattot vesz a hálózatból. Amennyiben nincs napelem, hálózat és akku viszont van, akkor körülbelül ilyen 25 watt forma az, ami a hálózatból jön, és nagyjából ugyanannyi az akuból, tehát akkor megfelezik. Egyébként menet közben már voltunk hálózaton, és nem rugott vissza a kedves inverteremhez, ugyanis én már leállt volna 8-as kóddal, de P pozitívban is vagyunk egyúttal, én nagyon-nagyon reménykedem benne, hogy látszik is. Bárha visszarúg, úgyis azonnal megáll. Na nézzük akkor 2 hősösi keretein belül, hogyan működik a kiegészítő mód. Tehát jelen pillanatban kapunk hálózatot, és akkor nézzük, hogy ha én most itt elindítom a egyik hősösimet, ugye kapásból hálózatot megrántotta egy kicsit, és le is dolgozta teljesen, tehát elkezdett dolgozni a napelem oldal. Továbbra is P pozitívban vagyunk. Elindítok még egy fogyasztót. Megint a hálózatot rántotta meg először, és újra ledolgozta. Eléggé nagyon is. Alapvetően ugye 20 watt megengedett neki per pillanat, hogy annyit vehet a hálózatból, és P pozitívban vagyunk. Az igazi kérdés az szokott lenni mindig, hogy mi a helyzet, ha megállítok én közül bármit is. Hát megrezzentek a mérők, de nem állt le 8-as kóddal. Viszont ha már leállítottam az összes fogyasztómat, tehát nem maradt rajta fogyasztó, akkor már gyakorlatilag egy szép 8-as kód keretei között megálltunk. Tehát van egy aprócska visszarugás, folyamatos betáplálás viszont nincs. Újra van hálózatunk, szóval akkor nézzük meg, hogy mi történik akkor, ha le vannak kapcsolva a napelem oldalaink. Elindítom ugyanazt a fogyasztót, és akkor nézzük meg, hogy a hálózattal mit kezd ebbe az esetbe. Konkrétan a hálózatból eszik, és nem történik semmi. Elindítok még egy fogyasztót. 1,2 kW-tal fogyasztunk. Akku oldalunk nem merül, ugye napelemünk nincs, tehát ebben az esetben visszarugás sem fog történni. Így van, tehát szépen leáll a készülék. De van egy olyan funkciója, hogy akkuból is tud kiegészíteni. Nézzük meg, hogy ekkor mi történik. Tehát belépünk a menübe, felgörgetek a Work módba, és azt mondom neki, hogy Grid Peak Shaving, és elmentem. Tehát az előbb csak a hálózatra támaszkodott, most megengedtem neki a Grid Peak Shavinget, tehát elindítom a kis fogyasztómat, hálózatot megrántotta, viszont már le is dolgozta, de jelen esetben akuból. Nézzük meg, hogy elindítok még egy fogyasztót. Megint a hálózathoz nyúlt, ledolgozta megint. És esetünkben akuból egészít ki. Természetesen P pozitívban vagyunk mindvégig. Ott van. Na nézzük akkor ezt a visszarugást. Megállítok egyet. És meg is történt a visszarugás. Tehát nem tudja magát olyan hamar leszabályozni, mint ahogy megszűnik a fogyasztó. Tehát belépünk a menübe. Felgérgetünk a Work módba. És a Zero Export Power-t felvesszük mondjuk, hát legalább 350 wattra. Elmentjük. Most felemeltem 350 wattra a Zero Exportot. Nézzük akkor, hogy mi történik, ha most indítok el egy hősösit. Hálózatra támaszkodik, viszont most veszünk valamennyit a hálózat irányából, tehát nem azt csináljuk, hogy a hálózatból nem veszünk semmit. Most megállítom a hősösimet, és mindjárt nincs is olyan nagy probléma. Tehát ez a nullára ledolgoztatjuk a készüléket,
ez nem egy egészséges dolog, mármint hogy nyilván nem lenne belőle probléma, ha nem ebben az országban laknánk. De ezt most ne ragozzuk. Csináljuk újra ezt a dolgot. Elindítom. Hálózathoz hozzányúl. 350-ig ledolgozta, ahogy azt megadtam neki, picivel többet is. Megállítom. És nincs gond. Na de, csináljuk meg ezt egy 2 hősisivel. Ugye ebben az esetben is le fogja dolgozni, ugyanúgy 350-ig. Megállítok egyet. Egyébként ott volt a visszarugás, tehát egész szépen látszik a visszarugás. És most próbáljuk meg ezt egy nagyobb készülékkel. Nagyobb készülék alatt az olajradiátorra gondoltam, hát mégiscsak azért nem két kis pici valami. Tehát akkor nézzük, most el fogom indítani a kisebbik állásba. Hálózatot megrántotta. 350-et mindig vesz. Feljebb kapcsolok egyel. Ott van, 350-ig megint ledolgozta. Mindig elfelejtem egyébként, hogy ti látjátok itt jobb oldalt a készüléknek a kijelzőjét. Én nekem meg mindig fel kell pillantani, hogy pontosan mennyi az annyi. És most szépen gyönyörűségesen leállítom a kisebbik fokozatra. És nem történt visszarugás. Ha viszont teljesen leállítom, akkor már történik visszarugás. Tehát egy aprócska kis negatív energia irány az van, de nagyon-nagyon minimális. És természetesen ezek ilyen szélsőséges helyzetek, hogy ugye semmi más fogyasztó nem maradt magán a készüléken. Tehát ha egy háztartás rajta lóg, akkor másképpen viselkedik, de van. Nem lehet azt mondani, hogy nincs. Most jöjjön akkor egy klasszikus túlterhelés csak akuból, mintha éjszaka lenne. Tehát van kompresszor, olajradiátor, hősüsi plusz hősisik. És szépen sorban elindítom őket. 3-as fázison már látható is, hogy elindult. Konkrétan 2,38. Ti látjátok itt jobb oldalt. Indítom az olajradiátort. Most járunk egyébként majdnem 5 kW-nál, és ezt az órát kell majd figyelni. Közben elindult a ventilátorunk. Indítok egy kompresszort. Beindult. Próbáljuk még egyszer. Azért mégiscsak 5 kW-ra húzunk rá egy kompresszort, és közben 6 kW-os maga az inverter. Kérem szépen, minden további nélkül. Hát, semmi gond. Egyébként az akut azt kiakasztottuk. Teljesen. De bírja. A lényeg az, hogy bírja. Jó dolog ez, hogy el van osztva 3-ba a terhelés, és nem 1 szemamper mérőt akarok leégetni. Határozottan tetszik ez nekem. 6,5 kW a kimenőnk. És itt tiltott a készülék. Tehát kaptunk egy F34-es kódot. Igen, a könyv is azt igazolja vissza egyébként, hogy AC Overcurrent Fault F34-ről beszélünk, és ahogy látom, még nem indult újra magától a készülék, pedig újra kéne neki indulni magától. Na mindegy, segítek neki, kikapcsolom. És vissza bekapcsolom. Ugye a hálózat is jelen lett volna, akkor ez nem tudott volna megtörténni, mert vett volna hálózatból is, meg vett volna az akuból is. Tehát úgy jócskán túl lehetett volna tolni, így viszont 6,5-nél meghúzta a határt. Tehát 6,2-t azt még úgy elviselt, de 6,5-nél már azt mondta, hogy ezt így nem lehet tovább menőlegesen. Van az inverternek egy olyan funkciója, hogy a generátor bemenetet tudjuk használni smart load kimenetnek. Na most azért hagytam én itt ezt a
lengő ajzatot úgymond, hogy ezt a funkciót ki tudjuk próbálni. Nézzük a menürendszert, hogy mit kell nekünk ehhez beállítani. Tehát bemegyünk a menübe, azt mondjuk neki, hogy Genport Use, és ugye jelen pillanatban a generátor input van kiválasztva, azaz ott tudnák generátort rákötni. Ez egy bemenet jelen pillanatban, ami 8000 wattra van állítva, de mi tudjuk beállítani egyébként, hogy hány watttal szeretnénk ezt használni. Azaz, ha van egy, most mondok egy példát, 3 kW-os generátorunk, akkor beállíthatjuk neki, hogy mondjuk 2500 watt legyen. Ez csak egy példa volt, most én nem is bántom ezt a dolgot. Van egy következő opciónk, amit úgy hívnak, hogy Gen Connect to Grid Input, tehát igazából a generátorportot akár át is irányíthatjuk a hálózat bemeneti részre, hogyha ezt ugye bepipáljuk abba az esetbe, van ez a funkció. Mi most ezt nem szeretnénk attól függetlenül, viszont van nekünk egy másik opciónk, amit úgy hívnak, hogy Smart Load Output, tehát ha én most ezt bepipálom, innentől kezdve tudok megadni neki feltételeket, hogy mikor működjön a Smart Load kimenetem. Tehát ugye egyrészt megadhatok neki teljesítményt is, hát most megadok neki, mit tudom én, 3000 wattot, hát csak így hasamra ütöttem, és ugye itt van, hogy 54 voltnál kapcsoljon be, 51 voltnál kapcsoljon ki, ezek az értékek módosíthatók természetesen, tehát ugye nem is muszáj elállítani, az 54 volt az nekünk teljesen oké. A kikapcsolást azt mondjuk oda állítom, hogy legyen 53 volt. Most ugye csak azért állítom ilyen nagyon-nagyon szűk tartományba, hogy hamar megtörténjen a dolog, ugyanis le akarom tesztelni, hogy valóban kikapcsol-e majd 53 voltnál, és hogy valóban bekapcsol-e majd, amikor visszaelérjük újból a 54 voltot. Vannak itt még nekünk opciók, például az On Grid Always On. Ha ezt bepipálom, akkor abban az esetben, ahogy a hálózat megjelenik az inverteren, azonnal bekapcsolja ezt a kimenetet. És van egy Off Grid Immediately Off, ez pedig arra szolgál, ha ezt bepipáljuk, hogy ahogy a hálózat elment, azonnal kapcsolja is ki ezt a kimenetet. Jelen esetben nekünk nincs szükségünk most erre a funkcióra, csak van. Tehát beállítottuk, hogy Smart Loadunk legyen a generátor bemeneten, 3006-ot állítottam, mert neki 54 voltnál bekapcsol, 53 voltnál kikapcsol. Sokkal nagyobb tartományban is lehet ezt állítani, és egyébként százalékban is meg tudjuk ezt határozni, abban az esetben, ha kommunikálunk is az akuval, amit most még egyenlőre nem tettünk meg, de majd meg fogunk tenni. Tehát ez nekünk így jó, elmentjük. Szóval tehát ide csatlakoztattam a fogyasztómat, ami jelen esetünkben egy olajradiátor. Hát lehetne ez bármi, érted? Most nekem olyan kell, ami viszonylag gyorsan végbe megy, ugyanis azt akarom megnézni, hogy hogy működik a funkció. Fontos, hogy van némi késleltetés, tehát bepipáltam a dolgot, elmentettem, és utána eltelt egyébként még több mint másfél perc, ameddig aktiválódott a kimenetünk. Na most én lekapcsolom a napelem oldalakat, azért, hogy csak a kuból működjünk, és elindítom magát a olajradiátoromat, tehát konkrétan, hát majdnem azt mondtam, hogy itt valamelyik órácskát nézzük, de hiába nézegetjük, azt nem látjuk, viszont ti itt jobb oldalt, ott láthatjátok, hogy 2,5 kW-tal elkezdtünk fogyasztani. A feszültségünk viszonylag hamar le fog esni, illetve már le is esett majdnem arra szintre. Szóval pici késleltetés múlva meg kellene, hogy álljon a fogyasztónk. Na most kapcsolt le. Ugye, mint mondtam, valamennyi kis késleltetés van, tehát nem azonnal fog leállni, ahogy elhagyta az 53 voltot. Most nézzük meg, hogy visszakapcsolom neki a napelem oldalt. És akkor megint gyorsított eljárásba fogom mutatni, hogy emelkedik a feszültség, és hogy kapcsol vissza. És már vissza is indult a fogyasztónk, természetesen, mivel most van napelem is, éppen ezért most ugye nem fog alá menni a feszültség, tehát nem kapcsol ki.
Tehát tökéletesen teszi a SmartLoad a dolgát. Mivel eddig az invertert kommunikáció nélkül használtam, és csak feszültségértékeket adtam meg, éppen ezért a töltöttségünk az csak becsült. Jelen esetben például 95%-osnak becsüli a töltöttségünket, ezt onnan számítja ki, hogy megnézte azt, hogy amikor teljesen teletöltötte az akut, akkor hány amperórát vett ki, és ő szerinte körülbelül mennyin kéne, hogy álljon. Itt jobb oldalt viszont láthatjuk a BMS adatokat, amik jelen pillanatban 0 voltosak. Na most, hogy ebből nekünk legyen valami konkrét érték, ahhoz legelőször is csatlakoztatnunk kell egy közönséges patchkábelt, hát igen, most nagyon sok méter áll rendelkezésre, ilyen van, és semmi variáció nincs, ugyanis a Pace BMS-nek megegyezik a lábkiosztása az akuval, szóval én csak így simán oda csatlakoztatom például a Kenhez, és egyébként az utolsó oldalon használatiban itt meg is van nekünk a konkrét lábkiosztás, tehát látható az 1-es, 2-es a 485BA, 5-ös, 4-es Ken HL, és a 7-es, 8-as a 485AB szintén. A külső mérőnek a lábkiosztása is ide van írva, hát ha hasznos valakinek, éppen ezért videózom, és a Modbus lábkiosztása is itt van, hát ha valakinek ez is hasznos. Most, hogy csatlakoztattam a kábelt, belépek az akuhoz, és azt láthatjuk, hogy továbbra is 95%, látunk egy hőmérsékletértéket, ami eddig nem 25 fok volt, és látunk itt fent egy kis pilon feliratot, ez ugye a protokollja a Pace BMS-emnek, amihez csatlakoztam, de még egyenlőre a SOC 0, State of Health 0, és a feszültség és áramértékek is nullák. Be kell menjünk a menübe, azt mondjuk neki, hogy Battery Setup, és Batset 1, Mode, és itt azt mondjuk neki, hogy Lithium. És ezt elmentjük. Visszalépünk, és ha ide lépek, akkor most láthatjuk azt, hogy 53,2 voltos az akunak a feszültsége. Itt bal oldalt is 53,2 van, szóval tehát stimmel. 24,4 fokos az aku, 97%-os a valós töltöttségünk, itt ír nekünk, hogy SOC, State of Health 100%, és itt megvannak az áramadatok is, azaz 130 ampert vár az aku, és maximum 135 amperrel meríthető. Most, hogy ezek az adatok megvannak, innen kilépünk, menjünk egyet a menübe, Battery Setup, Batset, Paraméter. Hát ugye itt most megvan adva nekünk valami érték, tehát felül tudjuk bírálni egyébként magát a beállításokat, de úgyis a BMS fog parancsolni innentől kezdve, tehát hiába mondtam azt, hogy 135 ampere a maximum töltőáram, ha a BMS azt mondja, hogy ne adjál csak 100-at, csak 100-zal fog tölteni. Szóval ezt most így is lehet hagyni. És ami lényege van most ennek, az az, hogy egyrészt működik a kommunikáció, tehát láthatjuk a pontos töltöttségünket, és fogja tudni az inverter is, hogy pontosan az akku mennyi százalékon van, mennyi töltőáramot kér, stb. Ugyanakkor a eddigi beállításaink most már százalékos értékre változtak. Tehát most már százalékosan tudjuk állítani a dolgokat. Az inverter beállításai között semmilyen opció nem utal arra, hogy tudunk AC csatolni hozzá egy betáplálós invertert, azonban én ezt megpróbálom. Konkrétan szimplán csak hozzá fogok csatlakoztatni egy invertert, és megnézzük, hogy reagál a készülék arra, hogyha kap egy betápláló invertert. Ha nem áll meg hibával napelem nélkül, akkor azt jelenti, hogy szerintem megoldható a dolog. De először nézzük meg, hogy mi történik, amennyiben összecsatlakozik. Most kattant a relé a betáplálóson. És én úgy látom, hogy elkezdett betáplálni, konkrétan ugye a fogyasztási értékünk az nullára változott, tehát ő nem mutatja azt, hogy mi megy be, azt viszont látjuk, hogy töltődik az akku. Konkrétan, ide rákattintok és láthatjuk, hogy 3,9 amperrel töltődik az akunk, tehát charging, ott írja is. Ez a dolog engem arra enged következtetni, hogy Idviza ez egy teljesen működőképes dolog, azzal az egy kivétellel, hogy nincs mi leszabályozza a betáplálós inverterünket, ha az akku teljesen feltöltődik. Úgyhogy csináljunk egy trükköt. Vezéreljük ki manuálisan. Illetve nem manuálisan,
automatán, de nagyon egyszerűen. Én valami nagyon egyszerű vezérlésre gondoltam, méghozzá úgy, hogy használjuk fel azt a okos kimenetet, ami már van nekünk, ami rendelkezésre áll. Viszont a probléma ezzel csak annyi, hogy amikor ez ad feszültséget, pont akkor kellene, hogy nem működjön a betáplálósunk, mikor meg nem ad, akkor kéne működjön, mert akkor menne helyesen ez az egész dolog. Tehát pont meg kell fordítani az algoritmust, és arra gondoltam, hogy mi történne, hogyha alkalmaznánk egy szimpla, egyszerű mágneskapcsolót, aminek van 2 darab NC csatlakozója, ami azt jelenti, jelen pillanatban ő nem ad feszültséget, tehát nincs is meghúzva a relénk, átvezet magán, és ha én ide csatlakoztatom a betáplálósomat, elkezd betáplálni. Amint az akku feltöltődik annyira, hogy már nincs szükség több energiára, itt megjön a feszültség, és hogyha meghúz a relém, akkor meg fogja szakítani a betáplálós inverteremet. Ergo ki van vezérelve. Hát nem olyan nagyon szép megoldás, de működőképes és automata. Próbáljuk ki. Tehát itt van a betáplálós inverterem. Én ezt ide fogom szépen csatlakoztatni. És mindjárt el fog szépen indulni a betáplálós inverterem. Már indul is. És el is kezdte tölteni az akut. Ha feltellik az akku, akkor fog indulni az okos kimenetem, és akkor fog megszakadni pont a betáplálás, amikor az pont meg kell történjen. Azaz akkor, amikor nincs szükség a betáplálós inverterre. Ezt a folyamatot szerintem gyorsíthatnánk akár azzal is, hogy például felkapcsoljuk a napelem oldalt is. Ugye mostanáig azt akartam, hogy legyen kicsit visszamerülve az akupak, hogy ne működjön az okos kimenetem, de itt ugye el fogjuk érni a 99%-ot, és utána a pici kis késletet, és utána ez el fog indulni. Tehát adok is neki egy napelem oldalt. Így hamarabb fog töltődni az akku. Tehát egyszerre tölti most per pillanat a betáplálósom is, és a napelem oldal is. Nem akarom túl gyorsan csinálni a dolgot, azért látszódjon, hogy emelkedik a százalék. De itt lényegében meg fog húzni a relénk nem sokára. Jelen pillanatban most ugye nincs meghúzva. Úgy gondoltam egyébként, hogy pikpak meg fog történni ez a váltás, de úgy látom, hogy nem történik meg pikpak, úgyhogy adjunk neki feszültséget. A PV1-nek is. Töltődjön az akku. Kicsit gyorsabban. Bár az is igaz, hogy már nagyon-nagyon estét kezdünk írni. Meghúzott. Ezáltal, hogy meghúzott, eltűnt a betáplálósunk. Tehát eléggé ki lett hegyezve ez a kísérlet, hogy nagyon az utolsó százalékba áll meg, amikor már majdnem feltöltődik az akku, de még pont van egy pici héja. És működőképes minden további nélkül. Most mindaddig nem fog ugye elengedni a relénk, ameddig nem merül le az akunk. Addig viszont nem is kell nekünk a betáplálós. Tehát egy tök egyszerű kapcsolással meg lehetett oldani. Kapcsolás még egyszer, hogy érthető legyen, ha esetleg valaki elsőre nem értette. Smart Load vezérli a tekercsünket. Ha van feszültség, akkor ugye meg van húzva, ha meg van húzva, akkor ugye itt nincs villany. Amennyiben elejt, rögtön van villany. Egyszerű és nagyszerű. Meg van fordítva a Smart Load kimenetünk. És működőképes. Persze ez ilyen inverter kell, ami támogatja ezt a dolgot, hogy amennyiben AC csatolok hozzá egy betáplálást, nem áll le hibával. És még bőséggel fér az akuba egyébként, amint az látható, tehát a kapcsolásunk az tökéletesen működőképes. Annak ellenére, hogy a gyártó erre nem gondolt és nem épített ki ilyen funkciót az inverterbe. Jelen pillanatban akku és napelemről üzemelünk. Nézzünk egy penrelét, tehát mérek egyet a védő és a nulla között, ami a kimeneti oldalon van, és azt látjuk, hogy 110 volt, 111. Elkönyvelhetjük tehát, hogy nincs penrelénk, mert most az össze kéne legyen kötve. A könyvben van is egy kiegészítés egyébként,
hogy az ATS portra kell nekünk kötni egy külső relét, ami összehúzza a nullát a védővel, és amennyiben ezt megtesszük, akkor a megfelelő körülmények között össze fogja húzni. Magyarán mondva külső penrelét lehet alkalmazni. Ha nagyon akarjuk, csak akkor természetesen. Lapozzunk vissza egy kicsit. Ugye vannak itt nekünk ilyen kis vázlati rajzaink. És ha ezt egy kicsit jobban megvizsgáljuk, akkor láthatjuk, hogy jön a hálózat. Bemegyen egy buszbárba. Ott van ugye a védő. És jön egy másik buszbár, ami a nulla. És a kettő össze van kötve. És alapvetően ugye ebből a buszbárból kap nullát a home load is, azaz a inverter előtti szakasz is, és ugyanabból a buszbárból kap nullát a tartalékoldal is. Tehát tökéletesen megvalósítható a projekt, mindenféle penrelé nélkül is össze lehet kötni, csak simán és kész. Nem kell túl gondolni. Többször volt már kérdés egyébként, hogy egy valamilyen inverter egy háztartásban valós körülmények között hogyan muzsikálna. Hát alapvetően gondolom ezt nem kell ragozzam, hogy ahány háztartás annyi szokás, de akkor csináljunk valami ilyen valósághűbb tesztet is egy kicsit. Jelen esetben itt jobb oldalt, ott láthatjátok, hogy működik egy klímaberendezés, mert hát nyár van, persze hűteni kell. Közben fő a leves egyébként, egy gázos főzőlapon, tehát a leves és a tésztához való főzővíz az nem vesz elektromos energiát igénybe, viszont sül a hús is a sütőben, ami már igényel energiát mindenféleképpen, szóval elindítok egy sütőnyi fogyasztást. Szerintem ez kicsit több egyébként, mint egy sütőre való, de legyen egy kicsit túltolva nyugodtan, tehát jelen pillanatban működik a hűtés, és működik a sütő is. És akkor alapból az van, hogy mit tudom én, menet közben, kéne kis meleg víz. Hát semmi gond, hát van vízforralónk, hát és elindított, kész. Hát nem probléma egyáltalán, hát ez miért baj? És akkor még itt az van, hogy mit tudom én, betoppadok én, csak mondtam egy példát, és azt mondom, hogy de innák egy kávét. És ráindítok egy kávéfőzőt. És akkor már ott járunk, hogy 5,5 kilowatt. Itt ugye már van túl sok mindent nem tudunk elindítani, de láthatjuk, hogy 5,5 kilowattnál járunk. Tételezzük fel, hogy ugye van nekünk még router, mondjuk majd még egy számítógép, meg még egy tévé, és akkor már ott is vagyunk, hogy 6 kilowatt. Tehát akkor üzemeltetünk úgy az inverterről, erről az inverterről egy sütőt, egy klímát, egy vízforralót, ami csak időszakosan megy, egy kávéfőzőt, ami szintén csak időszakosan megy, mert míg megmelegítik a víz, csak addig fogyaszt egyébként, és menet közben még megy egy tévé, egy router és egy számítógép is, és ebben mind benne vagyunk a 6 kilowattban. Természetes, hogy erre már nem indítunk rá egy mosógépet, főleg nem úgy, hogy pont abban az időpillanatban indítsunk el minden mást, mert akkor kevés lesz hozzá a 6 kilowatt. De hogyha ezt egy kicsit is rendezzük a fejünkbe, hogy jó, indítsd el a mosógépet, mikor megmelegítette a vizet, onnantól kezdve csak 200-300 watt kell neki, akkor már nem lesz nekünk ilyen problémánk. És egyébként is ugye ezek a dolgok, ezek nem mennek örökké, tehát felforralja a vizet, és utána abba hagyja. Tehát egy 6 kW-os inverterrel, ha picit ésszel gondolkozunk, azért ki lehet bekkelni, és akkor itt jegyzem meg, hogy én nagyon sokszor megkaptam már azt is, hogy amikor azt mondtam, hogy legalább 6 kW kell egy háztartáshoz, többen is rácáfoltak, hogy nem igaz, mert egy 3 kW-ossal is el lehet lenni. Hát egy 3 kW-ossal én egyébként nem tudnák ellenni, és ugye most csak abból indulok ki, hogy per pillanat ugye most megy a sütőnk, a vízforralónk már nem megy, de még megy egy 1,5 kW-os valami más fogyasztó is, de mondjuk akkor most induljon valami egyéb is hozzá, és akkor már ott tartunk megint, hogy 4 kW felett járunk, 4,5 kW-nál vagyunk. Tehát egy legalább 6 kW-os inverter egy átlagos háztartásba kell, sőt egyes helyekre még kicsi is, mert ha például belegondolunk abba, hogy nekünk lenne szükségünk egy főzőlapra, hát legyen az indukciós vagy nem indukciós, ott akár már elég sok kilowatt el tud menni, hogyha 2-3 zónát használunk egyszerre. Összességében tehát elmondható, hogy ez az inverter jó választás lehet egy átlagos családi ház számára, azonban ha már rendelkezünk nagyobb fogyasztókkal is,
akkor ez szűknek bizonyulhat. Ebben az esetben egyébként lehet 2-t párhuzamosan kötni, és már meg is dupláztuk a teljesítményt. Ennek nagy előnye egyébként, hogy kevesebbe kerül a 2 kis inverter, mint az egy nagy, és még ugye ott van a további előnyünk, például 4 darab MPPT string fog rendelkezésre állni, ami akár 270 amperes töltőáramot is tud biztosítani. Ősszel vagy napszegény időszakokban pedig mikor nincs szükségünk annyi sok energiára, akár le is kapcsolhatjuk a szolgát, és csak a mester fog szépen tovább menni. Azaz az önfogyasztást is tudjuk csökkenteni. Az inverter beüzemelése nem egy olyan nagyon nagy feladat, viszont én azt javaslom, ha nem értünk hozzá, bízzuk ezt szakemberre. A leírásban el fogok helyezni egy linket, ahonnan az inverter megvásárolható, és ugyanott tudunk egyébként szerelést is igényelni, hogy ez valóban jól legyen bekötve, és hogy ez úgy működjön kielégítően, hogy ne legyen rá panasz. Ha tetszett a videó, akkor nyugodtan dobhatsz egy lájkot, és nézz vissza később is, mert jövök még érdekességekkel. A következő videóig is, csá!